De van egy elkerülhetetlen igazság, ami elől soha nem menekülhetsz. Nem tudsz megváltozni. Mindig is az maradsz. Egy szörnyeteg. Tudom. De többé már nem vagyok a tiéd. Nézzük hát, mit tudnak azok a benkék. Jobb oldal! Jobbról! Jobb oldal! Bal oldal! Azok a pengék jól fognak jönni Helheimbe. Azt hiszem, látok egy ajtót a birodalmak közé, és pont az udvarodban. Rövidítsük le az utat a templomba, majd tovább Helheimbe, jó? Biztos vagyok benne, hogy nem hozzám beszéltél a házban. Mi nyomja a lelkedet, testvér? Biztosíthatlak, hogy nálam jobban senki sem tud titkot tartani. Nos, szólj, ha kell valami. De az igazat megvalva sejtette, vagy görög vagy? Athéné? Gondoltam. Mi? Hé, te bűz lesz az idegen mágiától! Nála szent gatyájára! Hát azok meg mik? Még sosem láttam ilyet. Biztos valami családi örökség. Nem. És soha nem is lesznek. Fiacskám, a fivéremmel megalkottuk a Mjölnirt annak az izomagynak. Tudom, mi a minőség. És azok különlegesek. Hé, hol van a kis szaros? Megbetegedett. Mi történt? Ázok? Nem. Az én hibám. És az én feladatom, hogy rendbe tegyem. Olykor mindenkinek vállalnia kell a felelősséget. Mag, mivel segíthetnék? Sok mindenhez értek. Akarod, hogy veled tartsak? Nem. Az itteni munkád elég. Jó van. Szóval hová mész ilyen? Rajtad tartom a szememet.
Most, hogy megkaptad Helheim utazó rúnáját, feloldhatod a világfánál. Helheim. És kész. Tényleg megcsinálja. Majd fedeznek benneteket. Hadd ragadjam meg a pillanatot, hogy elmondjam, amit csinálni akarsz az őrültség. Még Odin sem élné túl ebben a hidegben, úgyhogy remélem működnek azok a pengék. Freya ezt a hidat mondta? Nem, ez még nem az a híd, de túl vagyunk a kárhozottak hídján. A holtak arra használják, hogy az otthonukba, Helheim városába menjenek. A híd őre foglalkozik az engedélyekkel, ő kell nekünk. Csak kövesd a hidat, és oda jutunk. Tudod, reméltem, hogy soha többé nem látom ezt a helyet. A pengéiddel égest fel a hél tüskebokrait, hogy szabad legyen az út.